Nem azt mondom, hogy helyes kifejezés az, hogy beletörődni a sorsába az embernek, mert aki nem tudja elfogadni ezt az állapotot, annak nagyon rossz. Jó napot kívánunk! Jó napot kívánok! Mához egy hétre már nem leszek itt. Elvisz a gyors vonat engemet is. Gyors vonat, sebes vonat, valahol megáll, ha megáll. Nyújtom a jobb kezem, szervusz tovább. Nagyon magányosak bírnak lenni az idősek, nagyon saját világba tudnak burkolózni. Ez 80%-ban megtörténik így 80 év fölött, és abból 2 órára így ki lehet szakadni, hogyha csatlakoznak egymáshoz ezen az ősi módon, hogy együtt énekelnek. Kiskút, kerekeskút. Jöjjenek csak bátran! Kiskút, kerekeskút van az udvarunkban. Beszél barna kislány van a szomszédunkban. Csarka szemeimet rá se merem venni. Fiatal az édesanyja, azt is kell szeretni. Ez egy eszköztelen dolog. Nekem van egy ilyen tökcsörgőm azért, hogy úgy lássák, hogy kb. Aki nem hall olyan jól, az lássa, hogy hol tartunk. De igazából jó hang se kell hozzá, semmi se kell hozzá, az kell hozzá, hogy valaki elkezdje, és akkor egyszerűen begyullad a tűz, és énekelnek maguktól. És akkor is, amikor már nem vagyok ott, vagy nem vagyunk ott, akkor is leülnek kis körökbe és énekelnek. Ez egy nagyon jó dolog, ami kiveszett a világból. A kapitány, hová néz te, barna kislány? Mit kérdezi tőlem a kapitány? A kapitány. Megyek a szerető után. Én nagyon magányos voltam, 7 éve maradtam egyedül. Gyerekeim szaraszét az országba, és addig teljesen el voltam zárva. Az, hogy eljártam vásárolni, vagy a napi dolgokat intéztem, az nem volt elég nekem ahhoz, hogy jól érezzem magam. Nem volt bátorságom ahhoz, hogy lépjek valamerre. Szó szerint gyáva voltam. A fájdalom még bennem volt, és kellett hozzá egy lökés, hogy na, valamit keres. És akkor találtam ezt a klubot. Nem idősek klubja volt, hanem ilyen magányos embereknek volt tulajdonképpen. És ott fedeztem ezt fel, hogy hát lehet úgy is élni, hogy emberek között. És ott rengeteg barátot szereztem, és ott is énekeltünk. Lenn a déli bábos sportobágyon. 2, és... Lenn a déli bábos sportobágyon. Ez most jó? Nem akadt a szemem egy barna lányon. 65 év felett van egy ilyen 150 dalból álló nótakincs, ami egyszerűen mindenki tud. Nekünk ilyen már nem lesz egyébként, szóval, hogyha mi idősek leszünk, akkor nem lesz ennyi közös dalunk. Most múlik pontosan. Hullámzott gömböl haja a sötétre, mikor belenéztem a szemébe. Az éneklés, az együtténeklés az egy olyan közös nevező, amit együtt tud csinálni a teljesen toppon lévő nagymama is, és olyan idős is, aki már egy egész más világban van. Azt gondoltam, férhez megyek anyáról, de már látom, semmi se lesz belőle. 12 levágatok belőle. 12
12, 12. 12. Kislány, ilyen késő tovább még. Elmegyek a régi szeretőm után, megkérdezem, szeretem Még igazán. Hány éves tetszik lenni? Én? Elmúltam 96. Január 5-én születtem, 1929-ben, akkor olyan hideg tél volt, mi a Rákospatak mellett laktunk, és a Rákospatak fenékig be volt fagyva. És akkor az édesapám malma, akkor az vízimalom volt, és nem tudott örülni, mert nem folyt a patak. Nótás kedvű volt az apám, átmulattunk sok éjszakát, nem sajnáltuk rá a napot, 2-3 egybe toldott. Rengeteg ilyen csodálatos dolgot tapasztaltam az együtténeklés alatt. Például az egyik otthonban volt a Berci bácsi nevű bácsi, aki már évek óta ilyen bolyongó volt, szóval nem tudott magáról. És akkor például eljött egyszer egy ilyen közös éneklésre, nem eljött, hanem oda bolyongott, és akkor azt vettük észre az ápolókkal, hogy egyszer csak elkezdi énekelni a dalt, amit mindannyian éneklünk. És aztán meg az összes dalt velünk együtt énekelte, és jött a következő is, és onnantól egyszerűen visszakattant a mi valóságunkba, nem azt mondom, hogy a valóságba, de legalábbis a mi valóságunkba, és egy ilyen tisztes nagypapa lett belőle. És ez is az együtténeklés ereje által. Egy felszabadultságot okoz. Sőt, ez a népzene, ez még talán emlékeket is felébreszt az emberbe. Hogy valamikor, mikor fiatalok voltunk, akkor én is lekerültem Zalába, oda kerültem férjhez, és ott az apósom rengeteg népzenét tudott, egy nótafa volt. És nagyon jó érzés erre visszaemlékezni, hogy ez egy olyan dopamin, vagy hogy mondják, hogy az embert doppingolja, mint az alkohol. Még szép hang se kell hozzá. Nem a hangról van szó, a kisugárzásáról. Aki ezt elkezdi, a kisugárzásáról. Hogy ő milyen lelkes, mert maga iszonyatosan lelkes. És segítjük őt, hogy ő is olyan dolgokat is megismerjen, amit nem tud, ilyen öregektől. Ugye? Olyan dalokat, amiben ő még nem élt, de mi már éltünk, és akkor továbbadjuk, és ő megviszi tovább. Ugye, babám? Ugye, babám, sok szép idő, felszáradjon belőle. Ugye, babám? Sok szép idő, Sok szép idő. száradjon belőle tüdő, viselem A a betyár nevet, viselem a betyár nevet, szenvedtem én már eleget. Na, köszönjük, a ezt is megtudtuk, hogy van. Azt olyan egyértelműen jó dolognak tartom. Szóval ezt most így hetente 3-szor elmegyek különböző idős otthonokba, és igazából tök jól érzem én is magam, megszerettem ezeket a dalokat, amiket itt tanultunk, az elején nem szerettem őket, a nótákat, én ilyen népdalokat szerettem, de a nótákat nem. És ja, szóval ez egy jó érzés, és közben látszik, hogy ennek tényleg van értelme. Ha nem tetszik a gazdának, hogy itten mulattunk, tegyen el sátot háját, te is tovább maradunk. Na most jó étvágyat!